Műszi. A műszi. Műszi? Az valami? Mi az a betűs, légy szíves? Műszi. A műszi. Műszi? I have no idea. Műszi? Műszi? Szívem, mi az a műszi? Hát a műszi, hát az egy örök dolog. De mi az a műszi? Fogalmam sincs. És elmondják, hogy mi? Mi az a műszi? A műszi az egy olyan alkotóközösség, ahol lehetőség van találkozásra és közös munkák születésére. Itt vagyunk a Blaha Lujza téri Korvináruház 3. emeletén. Ez már egy évek óta üresen álló szint, amire saját műhelykeresés során bukkantunk rá, és arra gondoltunk, hogy ezt a nagyon jó adottságokkal rendelkező helyet más művészekkel is megosztanánk. Egy olyan alkotóközösség létrehozásán dolgozunk, ahol megfér egymás mellett minden kortárs művészettel és dizájnnal foglalkozó csapat, legyen szó képzőművészetről, táncról, fotóról, színházról és újmédiás művészekről. Körülbelül másfél-két hét alatt, miután kiírtuk a pályázatot, 80 alkotócsoport jelentkezett. Ez nagyon jól mutatja azt, hogy mekkora igény van egy ilyen helyre. Célunk a privát műtermek mellett közösségi irodák és alkotóterek kialakítása, ahol lehetőség van a találkozásra és a közös munkák születésére. Tényleg egészen elképesztő, és minden várakozásunkat felülmúlta az, hogy mennyire nagy az érdeklődés, mint az alkotók részéről, mint pedig a kultúra kedvelők részéről. Szóval elkezdték már is felfedezni a helyet. A Kitchen Budapest hozott ide egy szuper előadást Steven Rosszal, aki az egyik legmenőbb új médiás street artos a Graffiti Research Labből. Azt gondolom, hogy itt közösségi összefogással nagyon jó művészeti projekteket lehet majd létrehozni. Szerintem lehet ebben az országban még csinálni dolgokat. Gőzerővel dolgozunk, hogy létrehozzunk egy fenntartható helyet. Ez egy nagyon fontos szempont volt a területnek a feldarabolásánál, hogy a pályázatra beérkezett alkotók igényei alapján történjen meg a tér elválasztások kiépítése, és látunk ebben fantáziát, hogy itt közösen együtt tudunk dolgozni, úgyhogy most nagy erőkkel önkéntes alapon történik például a felépítés is a helynek. Arra jutottunk, hogy csináljunk egy olyan helyet, ami nem függ közvetlenül az állami támogatásoktól, hanem magánadományokra és magánszponzorokra épül. És ezért kérjük a ti segítségeteket, az önök segítségét, ahhoz, hogy ez a hely úgy jöjjön létre, ahogy megálmodtuk.